srácok! Most ki fogjuk nyitni az összes Star Dropot, amit eddig szereztem. Remélem lesz legalább. Jó kis rér. Szuper. Most nem. Epic. Az rossz. Hát szuper, jönnek is. Mythic. Itt már megállunk. Skin. Mo. Poli. Igen. Jó, bocsi, anyukám beleszólt. Ne ragadjatok. Azért az a mó már ott jó volt. Most nem screenshotoltam, na. Ha nézzük, rérek. Itt kapják, nagyon-nagyon kapják ezeket a réreket. Epic marad. Pint legalább. Jó kredit, nem rossz. Közben megy ez el, vagy. Ezt elnézést kérek. Srácok, na, amúgy pinnek örülök. Na, claimeljük be ezt. Ó. Na, és nézzük is meg. Új brawler. Ezt kinyitottuk, srácok. G to the G. Na, nyomatjuk móval. Csumi.